Végre a teljes mezőnyt láthatjuk a rajtnál, amit idén eddig ritkán tehettünk meg. Elindul a mezőny. Schumacher és Häkkinen! Fantasztikus! Mit művelt Häkkinen? Mit művelt? Mika Häkkinen! Az év legnagyobb rajtja, Coulthard mögötte! A két McLaren az élen! Mika Häkkinen! Hogy bújt ki, kérem szépen? Hogy bújt ki? Frentzen kicsúszott a zöld fűre, de aztán visszajött. Häkkinen, Coulthard, Schumacher! Irvine az 5., Villeneuve a 4. helyen. Mit művelt a két McLaren Mercedes? Álma hagyta a komplett mezőny. Hogy készülnek az első vezető. Hátterére! Jézus Mária Webber! Na ez a baja a túl nagy mezőnynek. Ralf Schumacher és Michael Schumacher. Nem, azért Öcsi egyel hátrébb. Az élen tehát Mika Häkkinen és Schumacher mögötte. Schumacher már előzni próbálja. Coulthard kiállt, ott van Häkkinen mellett Schumacher, és megelőzi. Mit csináljon itt az egyenesben? Meg van Schumacher az élen. Most jobban járna szerintem a Red Bull csapat, a Coulthard lenne előrébb, és nem Client. Mert Coulthard itt még tudna valami nagyot alakítani. El is engedik Client Coulthardot, hoppá! Tényleg elengedte. Akkor ezt fölmerték ott a csapatnál, úgy látszik, hogy Coulthard itt még alakíthat egy nagyot. Megpróbálja kívülről körbeautózni Alonso ott van Schumacher nyakát, és Barrichello lezár! A két Ferrari egymás mellett, Barrichello kicsúszik, Alonso eljön Barrichello mellett, Barrichello vissza, és az Raikkonen! Fucking Raikkonen! What a fucking idiot! Barrichello mögé megérkezik Michael Schumacher a célegyenesben érkezik mellette! Hát állva hagyja! És ott van a belső íven, megfogja! Liuzzi, aki Kovalainen püföli. Vitantonio Liuzzi, előtte Kovalainen, előtte Button és Barrichello. Barrichello jött el jobban a rajtól, a két Brown mellett. Hiába a Kers, itt van Liuzzi! Most megmutatja Liuzzi! Nagyon komoly! És megpróbálja, és sikerül is körbeautózni a Heikki Kovalainent. Na kajáld meg a Kerszedet! Már elfogyott szerintem eddigre. Igen. Elhasználta a kör elején. De komoly volt Liuzzi! Belső íven van Hamilton, és ott is tartja az autót, ott is tartja Hamilton! Hát ugyanazt csinálja, mint a rajtnál! Ez hadd ne fordítsam. Na most nagyon odaér. Hárman egy helyen lesznek, és Button mellett most megy el Schumacher. Hát mit művel? Hát körbeautózza a sikánon, és megy el a Williams BMW mellett, és menekül mindenki előle. Úristen, itt nem volt kérdés.
jön Alonso, hogy jön? Hát de mit csinál? Elmutogatta a mutogatni valóját. Hát Webber elaludt. Kovalainen Form 1-es pályafutás alatt ennyit még nem előzött. Jarno, we are P10. Coulthard in front of you 3 seconds and Rosberg another second in front. Try to catch that group. Igen. Persze. Don't worry, I'm pushing like a hell. Gyönyörű volt! Yes, great drive, well done. Slow it down. Numero 1 is back, top class. Great drive. Ferrari is back. Fantastico. Sei un grande, Seb. Yes! Sì ragazzi! Oh, mi senti? Grazie mille ragazzi, grazie, dai, forza Ferrari! Ez még megy, azt hiszem. Szevasztok! Miért? Írja még szubában? Hogy tűnik? Én is úgy nézek ki, mint a Gábor, hogy ilyen... Én megkezdem. Azt hiszem a fórusaidat köszöntek. Mista fórus? Hát ugye akik hátul mentek. De hányas volt nekem? 6-os? A legvégén láttam. Azért, mert a világban volt egy-két. De volt, én azt hiszem, hogy az János. Nem. De igen, a Balázsnak is neki mentél. Nem kellett visszahoznom hozzá. Nem direkt, mert ott volt egy tiszta. Azt hiszem, én voltam, mert hogy én integettem neked. Nem, azt tudom, hogy ő volt, mert nem volt.